Hello mindenkinek, és üdv újra a csatornán! A mai videóban egy random hétvégi reggelemet szeretném megosztani veletek, azaz egy rutinos videó következik, de legyünk reálisak. Szóval miután leszimuláltam nektek, hogy felébredek, hiszen valakinek el kellett indítani ezt a kamerát, az első dolgom általában nem az szokott lenni, hogy elkezdem nyomkodni a telefonomat, hanem megpróbálok feléledni valahogy. Szóval elidőzöm még egy picit az ágyban, pihengetek, próbálom összeszedni magam, hogy most már ideje lenne elkezdeni a napot, és ez általában azzal szokott indulni következő lépésként, hogy kinyitom az ablakomat, szellőztetek egy picit, nagyon jól esik a friss levegő, ilyenkor még télen is a mínusz nem tudom hány fokban, szóval ez nálam kihagyhatatlan lépés, aztán pedig elkezdek nyújtózkodni, de úgy hivatalosan is elkezdek nyújtózkodni, ugyanis mostanában minden reggelemet ezzel indítom, elkezdtem aktívabban sportolni, és egyszerűen azt érzem, hogy a szervezetem igényli azt, hogy mozogjak valamilyen minimális mozgással, de kezdjem el a napot, szóval nyújtózkodni szoktam, íme a csodálatos mozdulataim, amit a saját ritmusomban szoktam elvégezni, majd pedig készítek egy kis pálmafát a fejem tetejére, azaz összekötöm a hajam, hogy egy kicsit kényelmesebb legyen a dolog, ugyanis most megpróbálok reggelizni. Ha nagyon korán ébredem fel, akkor nem tudok általában enni, viszont mivel ma kicsit később keltem, ezért szerintem menni fog. Laktózmentes tejből készítettem egy tejbelgrészt, és ezt szórtam meg csiamaggal, illetve vágtam bele aktuális gyümölcsöt, amit éppen találtam otthon, ez jelen esetben kiwi volt. Hát ennek a verzióit sokszor láthatjátok az Insta sztoriaimban, az egyik kedvenc kajám, amit nem csak reggelire, de bármelyik főétel helyén is el tudok fogyasztani, desszertnek bármikor, bármennyi mennyiségben, szóval ez nálam egy ilyen Jolly Joker étel, amit egyszerűen imádok enni. Mind a mellett, hogy rendkívül egészséges is. Nos, arra gondoltam, amíg ezt így elnyám magam, addig bekapcsolom a tévét, és megnézem, mi megy éppen a Comedyn, hát ha elcsípek egy kis agymenőket, vagy más kedvenc sorozataimat, de egyedül a Peppa Malacba botlottam a tévében. Ez volt az egyetlen értelmesnek tűnő program. Tudjátok, mi az a Peppa Malac, ugye? Kisgyerekeknek szóló rajzfilm. Na mindegy, miután kiégett az agyam, úgy gondoltam, hogy irány a fürdőszoba. Hajmosás kihagyhatatlan a hétvégén, meg általában is én úgy 2-3 naponta hajat mosok, a Schwarzkopfnak nagyon szeretem ezt a termékét. A mosakodógél az Eucerin Urea Repair Original nevű terméke, ami nagyon száraz bőrűeknek van kifejlesztve. Én nagyon szeretem ezt használni, tényleg mindent megpróbál megtenni a száraz bőrömért, ami igazi kihívás. De a fürdővízbe belemorzsolok még egy kis láshabfürdőt, ez a pici darab pumpkin, ez még a Halloweenról maradt, úgyhogy itt volt az ideje, hogy elhasználjam. Fürdés után kihagyhatatlan a testápolózás, igyekszem, hogy ne felejtsem el. Minden fürdés után testápoló használata kötelező. Az Aquaporin Aktív nevű Eucerin testápoló az egyik kedvencem. Gyorsan beszívódik, és a bőröm személy szerint imádja. Jó, akkor összevadáztam most egy viszonylag vállalható játszós ruhaszettet, és jöhet a hajszárítás. Nos, ez a kis pulcsim, még meg kell jegyeznem, 600 helyen el van már szakadva, de még mindig imádom ezt a Mickey Egeres pulcsit. A hajszárítás nálam az eléggé, úristen, tehát már nézni is rossz, amit csinálok, de sajnos máshogy nem tudom kifésülni a hajam. Különböző nagyobb tincsekre szoktam bontani, és mivel vékony szálú, nagyon gubancolódós, csak így tudok vele valamit is kezdeni. Nagyobb részekre szedem, és elkezdem egy nagy körkefével kibontani a hajamat, így tudom elérni azt, hogy utána emberi módon néz ki minden. Készítek egy gyors hajfonatot, ugyanis hamarosan indulunk a fürdőszobába, és folytatjuk az arcápolási rutinnal, és így egyszerűbb lesz szerintem minden. Már csak egy jó kis hajpántot kellene beszereznem, hogy a többi haj ne lógjon a szemembe. Az Eucerin mélytisztító arclemosó zseléjével indul minden. Nagyon szeretem, az egyik kedvencem ez az arclemosógél, nagyon sok egyéb is van, La Roche-Posay, Paula's Choice, stb. Tehát azért eléggé el vagyok látva ezekkel, és tehát egy nagyon alapos, ahogy láthatjátok, tényleg nagyon alapos arcmosás után a következő lépés az lesz, hogy egy kicsit átradírozom a bőrömet. A Madara egy nagyon jó márka, és az ő scrubjukkal fogom átradírozni a bőrömet. Ez egy fizikai hámlasztó, használok kémiait is, használok biológiait is, például a Kiehl's-től, de alkalmanként nagyon szeretem azt az érzést, amikor én fizikailag át tudom az arcbőrömet így masszírozni, és ezáltal az elhalt hámsejteket
elsatírozni, eltávolítani az arcbőrömről, nem hagyom ki az állam alatti területet sem, és ez a videó egy kozmetikai kezelés után lett felvéve, szóval átlagosan nem így néz ki a bőröm, ne kapjatok szívrohamot, ez most egy különleges eset. Ecset? Jézusom, mi van ma velem? Szóval ez egy különleges eset. Ezután nyomkodó mozdulatokkal felitatom a maradék vizet az arcbőrömről, és a kozmetikusom által kapott Janssen Cosmetics tonikkal megyek át az arcomon. Ebből a tonikból 3 csepp elegendő, és annyira gazdag, hogy ez a 3 csepp az egész arcomat képes befedni. Ezt a lépést nem szoktam kihagyni, és hogyha meg vagyok a tonikozással, akkor jöhet valami egészen izgalmas. A Garnier Moisture Plus fátyol maszkja fog ma a bőrömre kerülni, ez fogja megadni a szérumot, ugyanis az arcápolási rutin következő lépése a szérumozás. Nos, ez a fátyol maszk, amiből én ma az Aqua Bomb nevűt fogom kipróbálni, ez vízhiányos bőrre van, ez egy egész hétre elegendő szérum mennyiséget tud bevinni a bőrbe, egy óriási nagy hidratáló löketet tud adni az arcnak. Jelen esetben ebben gránátalma, hialuronsav és hidratáló szérum van, és ez a kis pamutkendő, ez igazából minden arcformára használható, nagyon vékony és légáteresztő. Szépen felügyeskedem az arcomra, rásimítom a bőrömre, majd pedig a felső kék, világos kék kis réteget lehúzom. Ahogy óvatosan húzom le ezt a kék felső részt, utána úgy igazgatom el az alsó fehér részt, és szépen csak oda simítom a bőrömre, eldolgozgatom a bőrön, és mindössze 15 percre van szükségünk ebben a maszkban, de nyugodtan maradhat rajtunk tovább is, ha szeretnénk, de 15 perc elegendő arra, hogy a maszkban lévő összetevők szépen bejussanak a bőrünkbe, a bőr mélyebb rétegébe, és ez egy egész hétre biztosítja a mi szérumunkat. Nos, én addig kommentekre válaszolgattam, és végig a kis maszkomban ücsörögtem, majd pedig 15 perc letelte után óvatosan lehúztam, ahogy látható, még félik a bőröm, azaz még ott van a termék, amit ezután szépen belemasszíroztam a bőrömben, nagyon kellemes volt az egész, hiszen a maszk egy kicsit hűsítő hatású is volt, egyszerű volt használni, és most egész hétre meg vagyok a szérummal. Körömlakkozzunk! Nos, általában hetente egyszer szoktam körömlakszint váltani, általában hétvégén szoktam ezt megvalósítani, akkor van egy kicsit több időm. Egy nagyon szép bordó eszi körömlakot fogunk most lecserélni, egy szintén nagyon szép eszi nude színű lakra, aminek Saint Tropez a neve. Ezt 2 rétegben szoktam mindig felvinni a körmeimre, majd pedig az egészet zárom egy szintén eszi fedőlakkal. Ez biztosítja számomra azt, ez a kis fedőlakkos pluszozás, hogy a körömlakkom tényleg nagyon long lasting legyen, de azt kell, hogy mondjam, az Essie egy nagyon jó minőségű körömlakmárka, úgyhogy nagyon nem tudok rossz dolgot mondani rá, akkor sem, ha véletlenül kimaradna ez a fedőlak. Fejezzük be az arcápolási rutint, de kezdjük egy kis plusszal, ugyanis mostanában ki van száradva az ajkam, hámlik, cserepes, minden baja van, úgyhogy arra gondoltam, hogy először a Lush Honey nevű ajakradírjával átmegyek az ajkaimon, egy kicsit átdörzsölgetem, ezt lemosom, utána pedig az esszenciális, a kimaradhatatlan Key Lime Pine nevű lip balmot fogom használni, ami egy szerintem örökös kedvencemmé vált. Még mindig nem untam meg az ízét, ez hihetetlen teljesítmény tőlem. A hidratáló krémem a La Roche-Posay Effaclar duója, amit nagyon szeret a bőröm, én is nagyon kedvelem, és jó kis hidratálást ad, én ezt érzem. Majd pedig ne feledkezzünk el a szem alatti területről sem, próbálok harcolni a szarkalábakkal. Az Eucerin Hyaluron filleréből nyomok egy keveset a kezemre, amit aztán szépen elmasszírozgatok, eldolgozgatok a szemem alatt, és nem maradhat el egy kis szemöldök igazgatás sem, ez is általában a hétvége projektje szokott lenni, és ami bár kimaradt a videóból, de megtörtént, az a fogmosás és a vízivás. A vízivás, mindennek az alapja a vízivás. Most tudom, hogy nem tűnök túl attraktívnak így beöltözve, de hát nagyon hideg van, viszont amiből nem engedek, az a heti egy nagy séta, úgyhogy éppen megyek a tesóm felé, felszedem és teszünk egy nagy egészségügyi sétát, megcsúszkálunk, meg ilyenek, hiszen kell élvezni a havazást. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hamarosan találkozunk egy frissben. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy giga meg a lájkot, és gyertek, csatlakozzatok a csatornához, ha szeretnétek még több videót. Tessék pezsegni, és szép napot mindenkinek, sziasztok!